anybody remember the big overwhelming theme we talked about last night? Emlékeztek, hogy milyen nagy témánk, amiről beszéltünk tegnap este? Exactly. And what are we going to talk about right now? Miről fogunk most beszélni? And I hope you were starting to act like that last night so that you'd be ready for today. Remélem, hogy tegnap este már kezdtetek alázatosan viselkedni, és gyakoroljatok így előtt. So yes, our purpose, now we're talking about humility, and I want you, let me just give you a statement here. Do not believe everything you think. Tehát mondok egy állásfoglalást, ne higgy el mindent, amit gondolsz. You know what? Humility is essential to you having a happy marriage. It really is. Alázat elengedhetetlen a boldog házassághoz. You see, arguments arise in our marriage from either one or both partners not acting in humility. Tudjátok, a viták abból kerekednek, hogy az egyik fél, vagy mindkét fél úgy viselkedik, hogy az alázatot mellőzi. And the thing is, usually the winner of the argument, és általában aki a veszekedést vagy a vitát megnyeri, is the least humble. Az a legkevésbé alázatos. And you have to think to yourself, which is worse, winning the debate points, és el kell gondolnod, hogy melyik rosszabb, megnyerni a vitapontokban a vitát, a veszekedést, while losing what is really essential, de elveszíteni azt, ami igazán szükséges. And the question is, do you ever really win when you leave the other person bleeding and battered and hollow? És az a kérdés, hogy igazán nyertesnek mondhatod-e magad, hogyha ott marad a másik ember üresen és vérző szívvel? Is that really a victory? Akkor ez tényleg győzelem? And what if the Bible tells us, what if you gain the whole world and lose your soul? Azt mondja a Biblia, hogy mi van akkor, hogyha az egész világot megnyered, de a lelkedben kárt vallasz? How you view victory might determine how you look at humility. Hogy hogyan szemléled a győzelmet, az befolyásolni fogja, hogy milyen nézetet alkotsz az alázatról. And how you see your marital health. És hogyan látod a te házasságod egészségét. What happens when we ignore the premise of God's promise of grace? Mi van akkor, hogyha ezt az alapfeltételt, amely Isten ígérete a kegyelemről figyelmen kívül hagyjuk? We'll talk about that in the next session. Erről fogunk majd a következő órában beszélni. The Bible tells us that He gives grace to the. Azt mondja a Biblia, hogy Isten kegyelmet ad az alázatnak, and He resists the. De ellenáll a kevélyek. So if you can imagine this marital argument, you're in this argument with your spouse. Tehát képzeljétek el ezt a vitát két házasfél. Doesn't even matter what the argument is about. Mindegy, hogy miről szól a vita. Maybe it's still fresh in your mind from this morning. Lehet, hogy ma reggel még friss emlékek élnek a fejedben a vitáról. And you have to win. És neked kell győzned. You have to show your mate who is more clever, who is more able than the other. Meg kell mutatnod a házastársadnak, hogy ki az okosabb, ki az ügyesebb. And so you pull out all your ammunition. És minden fegyvertáraddal előhozakodsz. And you know your partner more intimately than anybody else. És te sokkal jobban ismered a házastársadat, mint bárki más. So you know exactly what goes for the jugular. Ezért pontosan tudod, hogy jugular is like the throat. Hogy hogyan tudod megszorongatni. And so you are successful in mutilating them. Tehát sikeresen megcsonkítod. You destroy them. Tönkreteszed. You walk away with a smile. És mosollyal az arcodon sétálsz tovább. And you have just done a battle blow with your one flesh, right? De mégis, akivel egy test vagy, annak okoztál kárt. You've caused them to give up, to capitulate. Arra kényszerítetted őket, hogy feladják, hogy kapituláljanak. They falter, they fail, they fall to the side. És félreesnek, és elbuknak. And just as you're getting ready to do a victory lap, és amint te készen állsz arra, hogy diadalmenetben haladj tovább, Jesus Christ steps up in their place. Jézus Krisztus odalép. Because he goes to battle for the humble. Mert ő az, aki megvívja a harcot az alázatosok helyett. He resists, he fights against the proud. Ő ellenáll a kevélyeknek. And now your battle isn't with that spouse, your battle is with Christ. És most már a te harcod nem a házastársaddal van, hanem Krisztussal. Did you really win anything? Akkor tényleg nyertél valamit? Were you clothed in humility? Alázatba öltöztél? A person's reactions reveal who they really are deep inside. Az embernek a reakciója mutatja meg, hogy ő legbelül kicsoda. Some of you had tea this morning.
Tea. Néhányan teáztatok And you majd. have a tea bag. És akkor van a tea filter. And the hot water only brings out, reveals what is inside that tea A bag. forró víz az, ami megmutatja, hogy mi volt a tea filterben mindvégig. The situations in your life, the hardships, the things you go through, only reveal what's really inside of you. Az életednek a helyzetei, ezek a szituációk csupán megmutatják, ami kezdettől ott van te benned belül. Those situations aren't who you are, they reveal who you are. Ezek a helyzetek tehát nem azt mutatják, hogy tehát hogy nem azt jelképezik, hogy te ki vagy, hanem megmutatják számodra, hogy te ki vagy. And pride-filled people react in very self-serving ways. És a büszke emberek olyan módon reagálnak, amely öncélú, amely saját magukat szolgálják. They are angry people typically. És általában a büszke emberek mérges emberek is. They find ways to make excuses and to shift blame to others. És gyakran kifogásokat keresnek, és másokra hárítják a bűntudatot. You might find yourself doing that in your marriage. Lehet, hogy azon kapod magad, hogy a házasságodban ezt teszed. They are argumentative. Az ilyen emberek vitatkozók. They're very quick to formulate all the debate points so they can win. És nagyon gyorsan tudják sorolni az érveket, hogy ők nyerjenek. And they're quick to shoot back without any kind of consideration of the damage that they might cause when they lash out at somebody. És gyorsan visszalőnek, visszavágnak, és nem is veszik figyelembe, hogy mekkora kárt okoznak ezzel a visszavágással. They weaponize their arguments. És az ő érveiket fegyvertárukkal támasztják alá. These people typically think they deserve better than what they are getting. És ezek az emberek általában azt gondolják, hogy jobbat érdemelnek, mint amit kapnak. But you know what? If you're a thinking person, you really don't want to get what you deserve. De tudjátok, hogyha helyesen gondolkodunk, akkor megértjük, hogy nem azt szeretnénk kapni, mint amit megérdemlünk. This is a trick question, so don't really go for it. Ez becsapós kérdés, úgyhogy ne lőjetek be. How many of you want what you deserve? Ki az, aki azt szeretné, amit megérdemel? If you're smart, you will not raise your hand. Hogyha okos vagy, nem teszed fel a kezed. It's a fool's pursuit to get what you deserve. Mert egy bolond akarja azt kapni, amit megérdemel. But we know that God loves and He rewards humility. De tudjuk, hogy Isten szereti és megjutalmazza az alázatot. And every healthy marriage is saturated in humility. És minden egészséges házasság alázattal van átítatva. Even if it's the lone activity of just one spouse who is relieving a lot of pressure from that marriage because they keep acting in humility. Még akkor is, hogyha csak az egyik házasfél az, aki sok nyomástól megkíméli az egész házasságot az ő alázatos viselkedésével. God sees that and He blesses. Isten ezt látja és megáldja. So do not be the graceless one in your marriage. Tehát ne te legyél a kegyelem nélküli, a kegyetlen a házasságotokban. Be the grace giver. Be the one who is ready to receive grace. Hanem légy a kegyelem közvetítője és a kegyelem várományosa. And we'll talk about that more later. És erről később több szót ejtünk még. We're dealing now with humility. Tehát most az alázatról van szó. And most of the time, humility comes from what we would call submission in a marriage. És az alázat abból fakad, amit úgy nevezünk, hogy amikor alárendeljük magunkat. And men understand submission because they understand because the wives do it. És a férfiak onnan tudják, hogy mi ez az alárendelés, hogy látják, hogy a feleségük hogyan rendeli alá magát. But it's really hard for us to understand submission personally because there's this invisible person we're supposed to submit to, right? De számunkra nehéz ezt megérteni, hiszen egy láthatatlan, számunkra szemmel nem látható személy az, akinek nekünk alá kell rendelnünk magunkat. We need to see humility when we act in deference to our wives. Deference means to give them more preferential treatment. Tehát akkor mutatjuk ki az alázatunkat, amikor lemondunk dolgokról a feleségünk javára például. And men, I'll just tell you this, we can learn a lot about the real act of submission from our wives. És férfiak, hadd mondjam el, hogy sokat tanulhatunk erről az alárendelésről, hogyha megnézzük a feleségünket. God said to Eve in Genesis 3:16, "And thy desire shall be to thy husband, and he shall rule over thee." Az első Mózes 3:16-ban Isten azt mondta Évának, hogy epekedj el a te férjed után, ő pedig uralkodik te rajtad. That was part of the burden that was brought in because of sin. És ez része volt annak az átoknak, ami a bűn miatt jött a világba. And Sarah is commended twice in the New Testament. Once she's commended for her faith,
but then she's commended for her submission to her husband. És Sárát kétszer dicséri meg az új szövetség. Egyrészt az ő hite miatt, másrészt pedig mert alárendelte magát Ábrahámnak. And the Apostle Peter even said about Sarah, he said, she obeyed Abraham, calling him Lord. És Péter apostol ezt írta a Sáráról, hogy engedelmeskedett Ábrahámnak, urának nevezvén őt. 1 Peter chapter 3 verses 5 and 6. Ez az első Péter 3, 5 és 6. Now ladies, I didn't hear any of you calling your husbands Lord this week. Hölgyeim, nem hallottam, hogy ti úrnak neveztétek volna a ti férjeteket ezen a héten. Maybe we need to start that, huh? Lehet, hogy ezt be kéne vezetni. But you know what? We don't do that so much today, but back in that day, that was a way of showing submission. Tehát manapság ez már nem annyira gyakori, de abban az időben ezzel is kimutatták az ő alárendelésüket. And submission for a wife is basically faith that God is doing something through her husband and she's going to do everything she can to make him successful in what God wants to do with him. És amikor egy feleség alárendeli magát, az tulajdonképpen az ő hitének a megnyilatkozása abban, hogy Isten dolgozik az ő férjén keresztül, és ezért mindent megtesz, hogy a férjét ezen a téren sikeressé tegye. It's believing, it is with an assurance that God is going to work things through her husband that are the best for both of them. Tehát ez egy hitbeli meggyőződés a feleség részéről, hogy Isten a lehető legjobb dolgot fogja a férjén keresztül véghez vinni az ő kettős életükben. And that's the story of Abraham and Sarah, their life together. És ez Ábrahám és Sára története tulajdonképpen. In Hebrews 11 and verse 8 it says, by faith Abraham, when he was called to go into a place which he should after receive for an inheritance, obeyed. And he went out not knowing whither he went. A Zsidók 11:8 azt mondja, hogy hitáltal engedelmeskedett Ábrahám, mikor elhivatott, hogy menjen ki arra a helyre, amelyet öröklendő vala, és kiméne, nem tudván hová megy. And Sarah is not mentioned in that verse. És Sára nem kerül említésbe ebben a versben, but she's there. De ott van. She's traveling with her husband Abraham. Ő is utazik a férjével, Ábrahámmal. She's trusting God even though this is a big move and everything's new. Bízik Istenben a nagy költözés ellenére és minden újdonság ellenére. And basically her husband becomes her mission in life to make him successful for what God has determined to do with him. És ez lesz a célja az életére, hogy sikeressé tegye a férjét abban, amire Isten őt elhívta. Her task is helping her husband accomplish his purpose for him. Tehát az a feladata, hogy segítse a férjét, hogy elérje az Istentől kapott célt. That is God's will for her life. Ez Isten akarata az ő életében. Let's look at the continuing struggles of faith in their marriage, the marriage that they had, Abraham and Sarah. Nézzük meg Ábrahám és Sára házasságában ezt a folyamatos hitpróbát, hitbeli küzdelmet, amit átéltek. I think what we talked about yesterday when we talked about our faith gets increased many times when we go through hardships, when we go through struggles. És amiről beszéltünk tegnap, hogy a hitünk növekszik, amikor próbákon és nehézségeken megyünk keresztül. And any of us that pray for God to please take away all these struggles we have, please take away all these difficulties we have. És aki így imádkozik, hogy Uram, vedd el ezeket a nehézségeket, vedd el ezeket a próbákat az életünkből. You're basically asking God, God, please make me a weakling. Az azt mondja, hogy Istenem, kérlek, tegyél engem egy gyengélkedő hitű emberré. I don't want to be strong. Én nem akarok erős lenni. Don't make me do a push-up. Ne kelljen fekvőtámaszokat nyomnom. This hurts. Ez fáj. I don't want to grow. Nem akarok növekedni. And Abraham and Sarah, they're both commended for their great faith in the scripture, but you know what is also recorded for us? All of their failures. És a Szentírás dicséri Ábrahámot és Sárát az ő nagy hitük miatt, de tudjátok mit jegyez még föl az ige? Az ő kudarcaikat. So instead of us holding up perfect marriage, everybody's going, oh, I'm not making it. Tehát ahelyett, hogy felemelnénk egy ilyen például tökéletes házasság, és mi meg úgy érezzük, nem sikerül elérni. Let's look at this marriage. Nézzük meg ezt a házasságot. Two people commended for their faith. Két ember, akik a hitükben elkötelezettek, and Sarah especially commended for her humility, her submission. És különösen Sárát dicséri az ige az ő alázatáért és alárendeléséért. But they made mistake after mistake. De hibára halmoztak. There's famine in the land. Amikor éhség tört ki azon a földön, so Abraham decides that they need to go into Egypt. Ábrahám úgy dönt, hogy menjenek Egyiptomba. And just as they're getting there, he just thinks to himself, they're gonna kill me. És amikor odafelé tart, eszébe jut, meg fognak ölni. And he convinces Sarah that she needs to tell them, not that she's his wife, but that she should tell them she is his sister. És meggyőzi Sárát, hogy nem mondjuk már azt, hogy a felesége, hanem mondjuk azt, hogy a testvére, a húga. And here we find
one of the first mistakes that men make, right? Not consulting with your wife, but kind of just telling her, go along with my plan. És az egyik hiba, amit a férjek elkövetnek, hogy nem konzultálnak a feleségükkel, csak rámondják, hogy legyen az én tervem szerint. Because if he really talked it over with his wife might say, you know what, this plan has a lot of real bad cracks in it. És lehet, hogyha átbeszélték volna, akkor mondta volna a Sára, hogy tudod, ez a seb több, vagy ez a terv több sebből érzik. This plan could go really bad, you know. Ez a terv nagyon balul sülhet el. But men don't like to know about cracks in their logic. De a férfiak nem szeretik, hogyha fölhívják arra a figyelmüket, hogy az ő logikájuk több sebből vérzik. We've thought it through for a full 20 seconds already. Mi már ezen 20 másodperce gondolkozunk nagyon mélyen. We know it's a good plan. Tudjuk, hogy ez jó terv. They just need to go along with the plan, right? Akkor csak haladjon a terv szerint a feleség. So, like men typically do, they barge ahead of their plan despite who gets hurt by it, family. Tehát, ahogy férfiak szoktak, belevágnak itt a tervbe, attól függetlenül, hogy kinek okoz az a családban fájdalmat. They get into Egypt, and in Genesis chapter 12, it says that as they got into Egypt, here's what he tells his wife. És az 1 Mózes 12-ben, ahogy odaérnek Egyiptomba, így szól a feleségéhez. So 12 verse 11 says, behold, actually verse 10 I think. Behold, I know that thou art a fair woman to look upon, therefore it shall come to pass, when the Egyptians shall see thee, that they shall say, this is his wife, and they will kill me, but they will save thee alive. Say, I pray thee, that thou art my sister, that I may be well with me for thy sake, and my soul shall live because of thee. Tehát 11-től 13-ig, 1 Mózes 12-ben, és lő, mikor közel valahogy bemenjen Egyiptomba, mondta a feleségének, Szárájnak, imét tudom, hogy szép ábrázatú asszony vagy, azért mikor meglátnak téged az egyiptomiak, majd azt mondják, felesége ez. És engem megölnek, téged pedig életben tartanak. Mondd azért kérlek, hogy hukon vagy, hogy jól legyen dolgom miatt, és életben maradjak te életed. And I'll tell you what, it's a tribute to Sarah that at age 65, she's still considered to be something quite beautiful, right? És ez nagy szó, hogy még 65 évesen is szép ábrázatúnak, szép arcúnak tartották őt. And I'm really glad that this was Abraham's opinion of her, that she's a beautiful woman, but it was also, in the next two verses, it was the opinion of Pharaoh as well, that she was a beautiful lady. Örülök, hogy Ábrahámnak ez volt a véleménye a feleségéről, hogy szép, de utána kiderül, hogy a fáraónak is majd ez lesz a véleménye. And so Abraham thinks they will probably kill me if they think I'm your brother. Or if I'm your husband. És azt mondja Ábrahám, hogy ha kiderül, hogy én vagyok a férjed, akkor engem talán eltesznek lábalól. But they'll save me if they think I'm your brother. De ha azt hiszik, hogy a bátyád vagyok, akkor életben maradhat. And now technically Sarah is a half sister. És igazság szerint féltestvére Ábrahámnak. But you know what? God doesn't like to deal in like half truths. De tudjátok, Isten nem szeret ilyen fél igazságokba belemenni. And this wasn't really, he knew what he was doing when he was making only partial information known to Pharaoh. És ő tudta, hogy mire készül ezzel, amikor ilyen fél információt adott a fáraónak. And I don't want us to get the impression that God honors our sin when we do these wrong things. És nem akarom azt a benyomást kelteni, hogy Isten méltatja a bűnünket, amikor rosszat teszünk. The question for us in the area of submission is, why did Sarah go along with this really, really dumb idea? De most az alárendelés kapcsán azt a kérdést tegyük fel, hogy miért ment bele Sára ebbe az ilyen buta ötletbe? She could have just refused. She could have said, what are you talking about? I'm your wife. Miről beszélsz? Hát a feleséged vagyok. But we get a sense of the deepness of her faith and what God was going to do, even when she goes along with this plan. De látjuk, hogy milyen mély az ő hite abból, hogy ő ebbe a tervbe belemegy. She's thinking to herself, God has promised that He's going to be the father of many nations. He's gonna have lots of children. Azt mondja, Isten megígérte, hogy Ábrahám sok nemzet atya lesz, hogy rengeteg gyermeke fog születni. We don't have any children ourselves. Most nincsenek gyerekeink. And God, if He's going to still carry out this plan, I am maybe expendable, but He's got to keep living. És akkor úgy gondolta Sára, hogy ha Isten betartja ezt a tervet, én feláldozható vagyok, de Ábrahámnak muszáj élnie. And because she believes, she submitted. És mivel ezt hitte, ezért alárendelte magát. She submits to her husband in this plan. Ennek a férje tervének alárendelte magát. And I think the true test of a woman's submission is when she knows her husband is making a really bad mistake. És az igazi próbája a feleség alárendelésének, amikor tudja, hogy a férje milyen nagy hibára készül, hogy elkövesse. And she goes along with him anyway. És mégis követi a tervet. It's hard to imagine ever sinking much lower than what Abraham did right here. Tehát nehéz elképzelni ennél alantasabb dolgot, amit itt Ábrahám kitalált. He fails his wife, he fails Sarah badly here. Tehát itt nagyon is cserben hagyja a feleségét. But God was faithful and delivers them. De Isten hűséges maradt és megszabadította őket.
And they're able to get out of there, and Pharaoh himself says, "What were you thinking?" He says, "This was a bad idea. Why did you do this to me?" És még a fáraó is azt mondja, hogy hol volt az eszed? Miért csináltál ilyet, hogy átverted? Why were you putting me in this situation? Miért hoztál engem ilyen helyzetbe? And this kind of shows us how faithless those people who are faithful can be. És ez megmutatja, hogy hívő ember is mennyire hitetlen lehet. This is not a good situation. Nem jó helyzet ez. And you would think to yourself, well, he learned a lesson there. He barely got out of that. He would never do that again. Azt gondolnánk, hogy ő megtanulta a leckét, hajszál hiány múlt az egész, de most már nem fog többet ilyen hibát elkövetni. And the sad truth is that sometimes when we make really, really bad mistakes, we go back to the same mistakes, almost like a lightning rod. De a szomorú igazság, hogy amikor nagyon nagy hibát elkövetünk, akkor sem tanulunk belőle, hanem újra visszaesünk ugyanaz. We are not the smartest people on the planet. Nem mi vagyunk itt a legokosabbak a bolygón. I think that's why God, He identifies us like sheep. Ezért hasonlít bennünket Isten a bárányokhoz. I don't think that was meant to be anything good. Ez nem valami jó példa. Birkák. There was not a positive there. Ez nem egy pozitív kép. Because they do this very same thing with the king of Arra, right? 20 years later. Mert 20 évvel később Gérár királyával ugyanezt eljátsz. And God delivers them again. És Isten megint megszabadítja őket. But the next great strain on their marriage comes in a statement that is revealed in chapter 16 and verse 1. De a következő nagy esemény, ami nyomást helyez a házasságukra, egy olyan információ, hogy 16. rész első versében derült ki. És Sára, az Ábrahám felesége nem szüle néki, de néki egy Egyiptomból való szolgálója, akinek neve Hágár vala. It says, now Sarai, Abraham's wife, bare him no children. Tehát Sára, Ábrahám felesége nem szüle gyermekeket. And God was going to change Abraham's name from Abram to Abraham. És Isten meg akarta változtatni Ábrahám nevét Ábrahámra, Father of a multitude. sokaságok atyjává. Well, how's he going to be the father of a multitude if this is true that she's not giving him any children? De hogyan lesz ő sokaságoknak az atya, hogyha a felesége nem tud szülni? So now it's Sarah's turn to devise a scheme, right? Tehát most Sárán a sor, hogy egy tervet kiötöljön. She comes up with a plan. És következő tervvel hozakodik elő. Not a good plan. Nem jó terv. Okay, God can still keep His word with her husband Abraham, but maybe it's just that it's not going to be me that bears the children, it's going to be somebody else. Azt mondja, hogy Isten úgy fogja tudni megtartani az ő ígéretét, hogyha nem én leszek az, aki gyermeket szül, talán majd valaki más. So her plan is she gives him her maiden from Egypt. És az a terv, hogy ezt a szolgáló leányt Egyiptomból feleségül adja Ábrahámhoz. And again, I have to think to myself, from her standpoint, this was a very sacrificial thing to do. És hadd mondjam azt, hogy az ő szempontjából ez egy igen nagy áldozat volt. This was not an easy thing to do. Nem könnyű lépés volt. To admit her limitations and to say, well then we still have to carry out God's plan, so let's do this. Hogy elismerje a saját korlátait, és azt mondja, hogy hát szeretnék valahogy Isten tervét mégis tető alá hozni. But we all know that wasn't God's way. De tudjuk, hogy ez nem Isten módszere volt. It was a fleshly solution that didn't work. Ez egy testies megoldás volt, ami nem működött. We tend to want God to act in our marriages and in our situations immediately. Szeretnénk, hogy Isten azonnal cselekedjen a mi életünkben, a mi házasságunkban. And He often has a different time plan. De Istennek más az időzítése sokszor. And this impulsive sin, it creates even more stress on Abraham and Sarah. De ez a bűn épp hogy több stresszt szül az életükben Ábrahámnak és Sárának. Hagar gets pregnant. Hágár teherbe esik. She becomes unimaginable. És hihetetlen, hogy milyenné válik. Hard to live with. És nehéz ővel együtt élni ezután. Sarah deals harshly with Hagar. Sára keményen bánik Hágárral. Meanwhile, Abraham kind of shrinks down in his duty. Ez idő alatt Ábrahám meghunyászkodik. Kind of just gives it over. Kivonja magát a dolgokból. He should have said no to her plan in the first place. Először már nemet kellett volna mondani erre a He should have tervre. led, he didn't do that. És hogyha He should have led. ő kellett volna, hogy vezessen, és nem engedhette volna ezt a tervet. And so then when she comes to him saying, you know, we've got a problem here, he says, just go deal with it, don't bother me. És akkor, mikor oda megy Sára, hogy van egy kis probléma, akkor Ábrahám azt mondja, hagyj vele békén. Genesis 16:6. 1 Mózes 16:6. És mondta Ábrahám Sárának, imé a te szolgálód kezedben van, azt tedd vele, amit jónak látsz. Nyomorgatja vala azért Sára, és az elfut a ő elől.
You know what's really hard for a woman who's in submission? Tudjátok, mi nehéz egy olyan asszonynak, aki alárendeli magát? Is to submit to a man with a plan that doesn't really have a plan. Tehát, hogy alárendelje magát egy olyan férjnek, akinek igazából nincs terve. There's nothing to submit to. Nincs minek alárendelje maga. There's no leadership to follow. Nincs vezetés, amit tudnék követni. And a wife cannot help her husband accomplish God's goals for him if he doesn't even know what they are. És egy feleség nem tud segíteni a férjének, hogy elérje az Istentől kapott céljait, hogyha a férjnek fogalma sincsen, hogy mik ezek a célok. And we see here that even great men and women of faith have moments of faithlessness. És látjuk azt, hogy még nagy hithősöknek, férfiak és nőknek is van hitetlen pillanata. And I don't think any moment of this was greater than the moment where both Abraham and Sarah laugh at God. És nem hiszem, hogy van ennél rosszabb, vagy lejjebb ennél, mint amikor Ábrahám és Sára nevetnek Isten szavát. Genesis 17:17. 1 Mózes 17:17. Upside down it says Lili. No, never mind that. Then Abraham fell on his face and laughed, and he said in his heart, Shall a child be born unto him that is 100 years old? And shall Sarah that is 90 years old bear? Ekkor arcára borul Ábrahám, és nevete és gondolázza szívében, vajon 100 esztendős embernek lesz egy gyermeke? Ahogy Sára 90 esztendős lévén szülhet-é. And two verses later he tries to get God to accept his other son. És 2 versel később próbálja rávenni Istent, hogy fogadja el a másik fiút. And he says, no, you're going to have a son. His name will be Isaac. És azt mondja, hogy nem, hanem lesz neked egy fiat Sárától, és őt Izsáknak fogják hívni. So Sarah laughs as well. És Sára is nevet. Chapter 18, verse 10. 18:10. És mondta, esztendőre ilyenkor bizonnyal megtérek hozzád, és imi akkor a te feleségednek, Sárának fia lesz. Sára pedig hallgatózik vala a sátor ajtajában, mely annak háta mögött vala. And Sarah listens in the door, she hears this, verse 12. És Sára hallgatózik, és 12. vers. Nevete azért Sára ő magában mondva, vénségemre lenne egy gyönyörűségem. Meg az én uram is öreg. And in just the next couple verses, in 13 and 14, God confronts them. És a következő 2 versben Isten szembeáll velük. For doubting his purposes and his promises. Megfeddi őket, hogy az ő ígéreteinek nem hittek. In verse 13 says, why did Sarah laugh? Azt mondja, hogy miért nevetett Sára? 13. versben. Is anything too hard for the Lord? Avagy az Úrnak lehetetlen valami? That's the point of challenge right there. Ez a lényeg ennek a kihívásnak. Mistake. These people were making their mistakes along the way, and God just levels them. Tehát hiba követi egymást az ő életükben, és Isten pedig itt szembeáll velük. And I think this is a turning point for Abraham and for Sarah. Ez fordulópont Ábrahám és Sára számára. For their marriage. Az ő házasságuknak. And it was of Abraham that the Apostle Paul wrote in Romans chapter 4 and verses 19 through 21, and we were there a little bit last night. He said, and being not weak in faith, he considered not his own body now dead when he was about 100 years old. The point that the writer of Hebrews makes here, or of Romans, Paul making here, is that this was the point of his faith. This was where his faith was really brought together. That he's 100 years old, and Sarah's womb is considered dead. And he staggered not at the promise of God in verse 20 through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God. Tehát itt a Róma 4:19-ben azt láthatjuk, hogy Ábrahám hitében erős lévén nem gondolt az ő már elhalt testére, mint egy 100 esztendős lévén, sem Sárának elhalt mélyére. Ez volt az a fordulópont, amikor belekapaszkodott Istennek az ígéretébe, és így folytatódik, hogy erős volt a hitben, dicsőséget adván Istennek. And of Sarah, the writer of Hebrews says, through faith also Sarah herself received strength. It's Hebrews 11:11. To conceive seed, and it was delivered of a child when she was past age, because she judged him faithful who had promised. És a Sárára lesz írja a Zsidókhoz írt levél 11:11. Hit által nyert erőt Sára is az ő mélyében való fogadása, és életkora ellenére szült, mint hogy hűnek tartotta azt, aki az ígéretet tette. So she does have a child. Tehát lett gyermeke. Names him Isaac. És Izsáknak nevezi. It means laughter. Ami azt jelenti, hogy nevetés. And Genesis 21:6 says, Sarah said, God has made me to laugh so that they all will hear me and laugh with me. They'll rejoice with me. És az 1 Mózes 21-ben azt olvassuk, Sára szavait, hogy nevetést szerzett az Isten én nékem, aki csak hallja, nevet, így a 6. vers.
There are still going to be problems with Sarah and with Abraham, but basically they have gone past the point of faith. Lesznek még problémák Ábrahám és Sára házasságában, de a hitnek ezen a csúcspontján, vagy ilyen holdpontján átlendültek. And there arises difficulty with the son of Hagar and with Isaac. És lesz ez a nehézség Hágár fia, illetve Izsák között. And Sarah angrily demands that he needs to be cast out because he cannot remain with her son. És Sára követeli, hogy űzzék el őt, és nem maradjon örökös az ő saját fiával együtt. And we ask ourselves, can this be the same woman who is like exalted for being a woman of faith in the New Testament? Föltesszük a kérdést, hogy ez ugyanaz az asszony, akit az új szövetség dicsér az ő hite miatt? Yes, it is. Igen, ő az. Healthy submission does not mean that you are just quiet. Az egészséges alárendelés nem azt jelenti, hogy te teljesen szótlan vagy. Healthy submission does not prohibit explaining your opinions and your thoughts. Az egészséges alárendelés nem foszt meg téged attól a lehetőségtől, hogy elmagyarázzad a gondolataidat és a véleményedet. And we think to ourselves, wow, Sarah was really coming after Abraham here in the scene. És azt mondhatjuk, hogy itt ebben a jelenetben Sára nagyon szembe ment Ábrahámmal. But I'll tell you what, it's an unhealthy submission that is not willing to talk, to speak. De hadd mondjam el, hogy ez egy egészségtelen fajta alárendelés, amely nem hajlandó megnyitni a száját, amely nem hajlandó beszélni. It's an unhealthy submission that says, I don't think my opinions are really very valuable. Ez egy egészségtelen alárendelés, mikor azt mondja valaki, hogy hát az én véleményem az nem ér I'm not going to say anything. I want to just have peace at any price. Én nem fogok mondani semmit, mert én békét akarok, még akkor is, hogyha ez az ára. Just let somebody else make that decision. I'm just going to shut off. Majd ő meghozza a döntést, én meg csak befogom a számot. I don't want to get blamed. Nem akarom, hogy hibáztassanak. But you know what? Sarah said what was on her mind at this time. This young man cannot stay with my son. Tehát Sára itt elmondta, hogy mi nyomja a lelkét, azt mondta, hogy ez a fiatalember nem maradhat az én fiammal együtt. Ishmael was not supposed to be heir with Isaac. Ismael ne legyen örökös Izsákkal együtt. And you know what? She was right. És tudjátok, mit igaza volt? Abraham wasn't doing anything about this. És Ábrahám nem kezelte a helyzetet. We do not defend her anger and the way she came. Tehát nem javaljuk, vagy nem veszünk szárnyaink alá az ő mérgességét. God basically tells Abraham, do what Sarah said. Nem helyeseljük azt, hogy ő mérges volt, viszont Isten azt mondja Ábrahámnak, hogy igen, csinálj úgy, hogy Sára mondja. And God many times uses our wives to correct some things that was maybe some apathy, maybe some other thing, to correct some things that we as husbands aren't doing right. És Isten néha felhasználja a feleségünket, hogy minket férjeket helyre igazítson talán a mi közönösségünk miatt, vagy más hiba miatt. That's why they're called helpmeets. És ezért nevezi úgy a Biblia, hogy segítőtárs. They're helping us. Mert segítenek bennünket. And some husbands make their wives feel like they are belittled, like they're nothing. És bizonyos férjek itt lealacsonyítják a feleségüket. Like their ridiculous opinions are worthless. Don't even say anything to me. Hogy ne is vagy semmit, tehát a véleményed az nevetséges és szánalmas. And the husband who does that is the one who is really ignorant of a valuable asset that they have with them. De az a férj, aki így tesz, ő nem ismeri föl azt a nagyon értékes dolgot, ami a birtokában van, azzal, hogy van felesége. Husbands, if you're doing that, you're missing out on God's best for you in Tehát marriage. férj, hogyha így teszel, akkor elszalasztod az Isten által kínált legjobbat. So the bondwoman, they're sent away, we know this. Tehát tudjuk azt, hogy elküldi a szolgálónőt. Then we have a situation where God tells Abraham he's supposed to go sacrifice his son Isaac. És akkor van ez a történet, amikor Ábrahámnak fel kell áldozni az ő fiát Izsákot. And again, we don't have Sarah specifically mentioned in that. És ott nincs Sára konkrétan említve. In Genesis 22, Az 1 Mózes 22-ben, well, we know she was there. de tudjuk, hogy ott volt. She probably could put it all together. Here's Abraham with all the stuff he needs to go make a sacrifice, taking the son, except there's no sacrifice. Gondolom, hogy Sára is felfogta, hogy mi történik itt, hogy Ábrahám összekészíti a cuccokat, hogy áldozatot mutasson be, de állatot nem visz She magával. probably sees the pained look on his face. Látja ezt a fájdalmas arckifejezést az ő arcán, And she trusts God. de bízik Istenben. Just as Abraham learned to trust God. Hogy Ábrahám is megtanult bízni Istenben. In 1 Peter chapter 3 verses 5 and 6 says, "For after this manner in the old time by holy women also who trusted in God, they adorned themselves, being in subjection to their own husbands, even as Sarah obeyed Abraham, calling him Lord, whose daughters ye are,
as long as you do well and are not afraid with any amazement. 1 Péter 3, 5 és 6. Mert így ékesítették magukat hajlanom a szent asszonyok is, akik Istenben reménykedtek, engedelmeskedvén az ő férjüknek, miként Sára engedelmeskedett Ábrahámnak, urának nevezvén őt, akinek gyermekei lettetek, ha jót cselekeztek, és semmi félelemtől nem rettegtek. We use Sarah as an example of submission here. Tehát Sárát itt az alárendelés példájaként használjuk. And ladies, I know you take that to heart and say, okay, I need to be that kind of a wife. És hölgyeknek talán ez az üzenet, hogy akkor nekem ilyen feleségnek kell lennem. Men, my challenge to you is you need to remember that your wife is a constant reminder to you of what we all need to be doing. De férjekhez szólok most, a feleséged legyen egy folyamatos emlékeztető számodra arról, hogy mindannyiunknak mit kell tenni. We all learn to practice humility. Mindannyian meg kell tanuljuk gyakorolni az alázatosságot. We see it beautifully displayed in our wives who are being obedient. Amikor a feleségünk alárendeli magát és engedelmes, akkor ennek egy csodálatos képét látjuk magunk előtt. And we see it in such a great way because they are submitting themselves to imperfect people. És ez azért nagyszerű, mert a feleségünk egy tökéletlen embernek tudja alárendelni magát. Why? Miért? Because they're confident in a perfect God. Mert bíznak egy tökéletes Istenben. It's His plan. Az ő tervében. He's going to do something amazing. Hogy ő csodálatos dolgot fog tenni. We have a ministry together. És együtt van egy közös szolgálat. And I'm going to be all in to do everything I can to make this work. És én mindent megteszek, hogy ez működjön. And when we husbands see our wives doing that, it is a reminder that that's what we're all about. És amikor látjuk mi férjek, ez egy emlékeztető, hogy mit kell nekünk is tenni. We as the bride of Christ, the church, És mint a gyülekezet, mint Krisztus mennyasszonya, we submit ourselves to Him. mi alárendeljük magunkat Krisztusnak. We submit all of our goals and all of our own plans and all of our own ambitions to Him. És a mi céljainkat és terveinket és szándékainkat neki rendeljük alá. It is both assuring and it is sobering for us to know of our own inability, our ineptness. Ez vigasztaló, de kiózanító egyben is, hogyha látjuk, ami saját képességeinknek és tehetségnek a hiányát. His strength is made perfect in our weakness. De az ő ereje, ami gyengeségünkben láttatik meg. And the way we do that, the way that we show that, is that the excellence of God is seen in our obedience and submission to His plan. És ahogy ez megmutatkozik, Istennek a nagyszerűsége abban, hogy mi hogyan engedelmeskedünk az ő tervének. This is assuring for us. Tehát ez számunkra megerősítés. When you are doing a relief painting, you carve away the parts of that painting that really don't need to be there so that what's left, what is the relief, stands out. Do you understand that concept of a relief? Amikor egy ilyen vésetet készít az ember, akkor, ugye, hogy akkor domborművet készít az ember, akkor annak az a lényeg, hogy el kell távolítani mindent, ami oda nem szükséges, és ami majd megmarad, az fogja alkotni a képet. Humility is that aspect of taking away everything that doesn't belong there. Tehát az alázat is ezt foglalja magába, hogy kifaragunk el, távolítunk, lecsiszolunk mindent, ami nem kell oda. Us. És a saját, ami önmagunkat so that He is seen. Hogy Krisztus meglátszódjon. So that He's revealed. Hogy ő megmutatkozzon. The humility in our marriage is a constant reminder that that's what it's all about. És az alázat a házasságban folyamatos emlékeztető, hogy mindennek ez a célja, amit az előbb elmondtam. Not that we are in the forefront. Nem az, hogy mi legyünk a reflektorfényben, but that He is. hanem hogy ő, Isten. And we thank our ladies, our wives, for reminding us of how well they do their job so that we do our job the right way. És hálát adhatunk a feleségünkért, hogy ők az ő feladatukat helyesen teszik, hogy mi is majd a mi feladatunkat helyesen tehessük. And so husbands, you learn submission from your obedient wives. Tehát férjek, ti megtanulhatjátok, hogy mi az alárendelés a ti engedelmes feleségetektől. As we close, I want to read a small passage. It's Philippians chapter 2, 1 through 11. Zárásként szeretném felolvasni a Filippi 2, 1-től 11. And I'll just let you do the reading so that we'll save time. Szóval a Filippi 2, 1-től 11-ig fogjuk olvasni. Ha annak okáért helye van Krisztusban az intésnek, ha helye van a szeretet vigasztalásának, ha helye van a lélekben való közösségnek, ha helye van a szívnek és a könyörületességnek, teljesítsétek be az itt örömömet, hogy egyenlő indulattal legyetek, ugyanazon szeretettel viseltetvén, egy érzésben, egy ugyanazon indulattal lévén, semmit sem cselekedvén versengésből,
sem hiába való dicsőségből, hanem alázatosan, egymást különbeknek tartván ti magatoknál, ne nézze ki a maga hasznát, hanem mindenki a másokét is. Annak okáért az az indulat legyen bennetek, meg volt a Krisztus Jézusban is, aki mikor Istennek formájában vala nem tekintette zsákmánynak azt, hogy ő az Istennel egyenlő, hanem önmagát megüresíti, szolgai formát vévén föl emberekhez hasonlóvá lévén. És mikor olyan állapotban találtatott, mint ember, megalázta magát, engedelmes lévén halálig, mégpedig a keresztfának haláláig. Annak okáért az Isten is felmagasztalá őt, és ajándékozza neki oly nevet, mely minden név felett való, hogy a Jézus nevére minden tér meghajoljon mennyeieké, földieké és föld alatt valóké, és minden nyelv vallja, hogy Jézus Krisztus Úr, az Atya Isten dicsősége. What a great reminder, right? Micsoda csodálatos emlékeztető, ugye? Why do marriages sometimes hurt? Miért van fájdalom néha a házasságban? Because one or both members are acting in pride. Mert egyik vagy mindkét tag büszkén viselkedik. Why do churches hurt? Miért van fájdalom a gyülekezetben? There are elements in the church that are acting in pride. Vannak gyülekezeti tagok, akik büszkén viselkednek. And I will tell you this, do not be the one that God has to discipline, or He has to meet you and say, not so well done, my servant. De hadd mondja azt, hogy ne te legyél azt, akit Istennek meg kell fenyítenie, vagy akinek azt mondja, hogy nem túl jól van, nem jó és nem hű szolgám. Not so well done because you held your spouse back from doing what I designed them and wanted them to do. Nem túl jól van, mert nem engedted, hogy a te házastársad azt tegye, amit én terveztem és akartam az ő életében. And so we're all in it, submitting ourselves to the purpose, to the goal that we established yesterday, last night. Ezért mindnyájan annak a célnak vetjük alá magunkat, amit tegnap este leszögeztünk. That He must be glorified. Hogy Isten dicsőüljön meg. He's got to win at all costs. Ő nyerjen bármi áron. And we're just the players that help that get accomplished. Mi pedig csak a játékosok vagyunk, akik ezt a tervet kivitelezik. And we show that in our marriages. És ezt megmutatjuk a házasságunkban. He must be glorified. Hogy ővé legyen a dicsőség. And we submit everything about us in order to accomplish that goal. És magunkkal kapcsolatban mindent alávetünk ennek a célnak. So purpose, humility. Tehát cél, alázat. We'll take a short break and then we'll come back together in different sessions. You can explain how that works and we'll talk about grace. És a szünet után majd fogunk beszélni a kegyelemről. Grace is the grease that makes a marriage work. A kegyelem az az olaj, amely megolajozottá teszi a házasság szerkezetét. It probably doesn't work so well. Okay. Do they know where? Yes, let's pray. Do they know where we're going to go? Okay. Father, we thank you so much for this Atyám, köszönjük, time this morning. hogy ennyit töltettük ezt az időt ma délelőtt. We recognize that we are it is so hard for us to be humble. Felismerjük, hogy számunkra olyan nehéz alázatosnak lenni. We've been so good at not being humble, we've developed a spiritual pride that we think looks like we're humble, but we're not. És mi olyan jók vagyunk abban, hogy kifejlesztettünk egy alázatnak kinéző, de igazából lelki büszkeséget. We think we have everybody fooled that we're humble. Azt hiszük, hogy elhitetjük mindenkivel, hogy milyen alázatosak vagyunk. And you know that we're still acting in pride. De te tudod, hogy keményen viselkedünk. You know that we're just trying to cover up things that really aren't honorable. És tudod, hogy mi csak elfedezünk dolgokat, amik igazából nem annyira tiszteletre méltók. And we desperately need to change. És nekünk nagy változásra van szükségünk. We need for you to change us. Kell, hogy te megváltoztass bennünket. And so we pray that that would be accomplished during our time together today. Úgyhogy imádkozom, hogy ezt elérhessük a mai együtt töltött időnkben. In Jesus' name we pray. Jézus nevében imádkozom. Amen.